Megjelent azoknak az oktatási intézményeknek a listája, ahol ősztől iskolaőrök teljesítenek majd szolgálatot. Kecskeméten 9 ilyen köznevelési, illetve szakképzési intézmény lesz. A megyében többek között Kerekegyházán, Kiskunhalason, Lajosmizsén és Jánoshalmán is dolgoznak majd iskolaőrök. Az országgyűlés július 3-án fogadta el az iskolaőrség bevezetésére vonatkozó törvényjavaslatot, így szeptemberben az erre kijelölt köznevelési és szakképzési intézményekben elkezdheti működését az iskolaőri hálózat. Az országban mintegy 500 intézményben, ebből 140-150 szakiskolában fognak iskolaőröket alkalmazni. Kecskeméten a Damjanich János, a Tóth László, a Hunyadi János és a Móra Ferenc általános iskolákban, illetve a Juhar utcai intézményben és a Helvécia Fekete Erdő iskolában lesznek iskolaőrök. Ezen felül a Kecskeméti Szakképzési Centrum kollégiumában, a Fazekas István szakiskolájában és a Gáspár András iskolában működik majd a külön rendészeti szerv. Az iskolaőrség a rendőrség irányítása alatt jön létre, feladata pedig azon intézmények belső rendjének fenntartása lesz, amelyekben erre leginkább szükség van. Az intézményi lista később változhat, előfordulhat, hogy egy intézményben egy idő után okafogyottá válik az iskolaőr jelenléte, míg máshol indokolt lesz. A teljes listát megtekinthetik online hírportálunkon a hiros.hu-n.